Nagyon izgalmas, szellemileg és fizikailag is kihívásteli sportágnak tartják sokan, de a művelése felelősséggel és figyelemmel is jár. Hogyan és hol használhatóak az airsoft fegyverek, hogyan tároljuk és szállítsuk őket, milyen szabályok vonatkoznak ezekre az eszközökre, erről is szó lesz a következő percekben. Köszönöm szépen, Gecsei Márton, az Airsoft Szabadidő és Versenysport Egyesület elnöke. Most ezt a titulusát említem, mert tudom, hogy fegyverszakértő is, de majd mindjárt kiderül, mert megszakértjük, mi van az asztalon. Hogyha egy mondatban meg kellene fogalmazni, hogy ez az Airsoft mit jelent, akkor hogy mondaná el? Jó reggelt kívánok! Egy mondatban azt mondanám, hogy ez egyszerre sport, szabadidő és játék. Hozott fegyvereket, amelyek megszólalásig hasonlítanak az igaziakhoz. Nyilván gondolom, hogy ezeknek megvan, és ezt majd gyorsan röviden is zárjuk, a tárolási, használati szabályzata, mert ha hozzányúlhatok ahhoz a pisztolyhoz? Persze, nyugodtan bármilyen. Egy ilyennel besétálok én valahova, ugye fegyvernek látszó tárgy, ha megkapom értem magamét a BTK szerint, tehát ilyet nyilván nem nagyon használjuk. Ez egyébként milyen pisztoly? Ez konkrétan ez egy Tokyo Marui High Kappa Airsoft pisztoly. Itt az Airsoft az azt jelenti... Jaj, nem szabad senkire fogni, inkább a fal felé, még akkor is, hogyha igen, ez sportfegyver. így van. Ez egyébként az első, amit megtanítunk az érdeklődőknek, hogy töltetlen fegyver nem létezik, senkire nem fogjuk rá a fegyvert, csak célra fogjuk a fegyvert, és csak akkor, amikor lövést szeretnénk kiváltani. Tehát az Airsoft, ez tulajdonképpen egy olyan légfegyver, ami sűrített levegő vagy sűrített gáz segítségével ezeket a műanyag golyókat juttatja célba. Mekkora a torkolati energiája, mert még haloványan BTK-s tanulmányaimra emlékszem, hogy 7,5 joule torkolati energiával kell a szilárd lövedéket kipottyantania. Lehet ez légfegyver vagy rendes tűzfegyver, ugye e fölött már fegyverről van szó. Így van, egészen kicsit pontosabban a jogszabály az Airsoftot magát nem említi, így hogyha valaki ennek utána szeretné járni és ezt keresni, nem fog találni semmit. A jogalkotó a légfegyvert definiálja úgy, hogy a 7,5 joule alatti sűrített levegővel, sűrített gázzal működő fegyver, ami szilárd lövedék kilövésére alkalmas, az a légfegyver. Így ezt is ide kell kategorizálnunk. Menjünk tovább, és ismét nem akarom senkire ráfogni, ez micsoda? Hát ez egy AK-nak a hasonlása, pont úgy néz ki, pont ugyanakkora, ez éppen műanyagból van, így a súlya az nem azonos. Nem, igen. De játékfegyver. Mi ennek a sportnak vagy szabadidő tevékenységnek az alapja? Gondolom, itt is vannak korosztályok, korcsoportok, mert nem úgy oda megyek és puff. Így van, tehát itt el kell különíteni ugye a sportot, a versenysportot és a szabadidős hobbi tevékenységet. A versenysportnál ott az éles lövéssportágokat utánozzuk, ugyanúgy nemzetközi szabályoknak megfelelően, hazai szövetségi keretek között úgymond céllövészet van. Egy dinamikus versenyek, amikor van mondjuk egy adott lőfeladat, amit egy helyről vagy több helyről mozgás közben időre a lehető legpontosabban végre kell hajtani. A szabadidős tevékenység az egészen más, ott fiatalok, felnőttek, rendvédelmi dolgozók, családok, teljesen vegyes a korosztály és az összetétel, ott ők szabadidejükben egy taktikai csapatjátékban vesznek részt. Az mit jelent? Van két ellenérdekű csapat, akinek van két ellenérdekű vagy több ellenérdekű feladata, amiket nekik végre kell hajtani. Úgy kell elképzelni, mint egy modern kidobós és a sakknak az ötvözete. Itt már nem kézzel kell eldobni a labdát, ugye ezt a műanyag gömlövedéket, hanem a légfegyverrel kell a célba juttatni. Sokan ismerik a paintballt, ezt hasonlóképpen játsszák, de a paintball-al ellentétben itt... Ez a bizonyos festékgolyókat. Így van. Ugye a paintballnál egyértelmű, hogyha eltalálják az embert, ugye az nyomot vagy a ruháján. Ez nem. Aki az airsoft-tal szeretne foglalkozni, az első, amit meg kell tanulnia, hogy a védőszemüveg az mindig, minden körülmények között... Különleges szemüveg? Nem, egy jó minőségű védőszemüveg. Ez nagyon fontos, hogyha az emberen ez rajta van, akkor semmilyen baj nem érheti. Esetleg nem lesz sikerélménye, de a biztonság ugye a legfontosabb. Milyen szabályok vonatkoznak ezeknek a fegyverutánzatoknak, replikáknak a szállítására, tárolására? Most a legutóbbi eset kapcsán, hogy a Szövetség utcában történt, gondolván visszautalok erre. A jogalkotó úgy határozza meg, hogy nyilvános helyen, beleértve ugye az ott lévő személygépjárműnek a utasterét, a csomagterét is,
ezeket a légfegyvereket a hozzávaló lövedéktől elkülönítve, elzárva kell szállítani. Úgy, mint hogy a vadász lennék, azt is el Mint kell egy a igazi fegyveremet, fegyvert. és úgy kell zárni, hogy más nem férje hozzá. Pontosan azért, mert ezek megszólalásig hasonlítanak az éles fegyverekhez, ugyanakkor légpuskák, de amikor azt mondjuk, hogy légpuska, az ember nem erre gondol, ezek úgy néznek ki, mint az igazi fegyverek. Tehát egy közterületen nem sétafikálhatok vele, mert ez ugye fegyvernek látszó tárgy, és hát pánikot is okozhat. Lehet vele sétafikálni, jogszabálynak megfelelően birtokolva, tehát elzárva, csomagolva, táskában. Magyarországon hányan követik ezt a sportot? Hány aktív? Hát a dinamikus Sportbarát. sportágakban, akik versenyeznek is, azok olyan airsofttal, olyan 200-ra lehetne stangálni. Folyamatosan népszerűsödik? Abszolút, abszolút. Ez egy nagyon erősen fejlődő. Fiúk, lányok, vegyesen, vagy inkább fiúk? Kicsik és nagyok, fiúk, lányok, kicsik. Nekünk a legfiatalabb versenyzőnk a Egyesületben, ő 8 éves. És a legidősebb? 60 felett van. Egy jó kis csoport, ez a szakmai tevékenység azért fegyelemre nevel, mert itt a játéknak szabályai vannak. Mindenképpen, és az ember a sikerélményét is csak úgy tudja elsajátítani, hogyha betartja a szabályokat. Mikor lesz a legközelebbi rendezvényük? Hétfőn. Sok sikert kívánok. Hol? Soroksáron leszünk a Lőtéren, Torontál utcában. Sok sikert kívánok. Köszönöm, Köszönöm hogy szépen. befáradt meg, hogy behozta ezeket a szemléltető tárgyakat. Köszönöm. Én köszönöm.